Szombaton folytatódott az Iprőralia Bútortót 2-es számára, hiszen a szervizcsapat hajnali 5 óráig tartó remek munkájának köszönhetően elkészült a pénteken felborított Suzuki. Robiékra a verseny második napján több mint 200 km gyorsasági várt. Az idők nagyon gyengék szerintem, nagyon-nagyon bizalmatlan vagyok az autóval szemben, borzalmasan agresszív a hátulja. Igazából ugyanazt érzem, mint tegnap, mikor elestünk, tehát amikor visszajövök a levágból az útra, akkor felugrik a hátulja, ráterhel a támasztókerékre, és az a kerék azonnal elenged. Úgyhogy nagyon lassan megyek ahhoz képest, ahogy tudnánk menni. Egyszerűen bennem van az esés is, bennem van az is, hogy nem érzem magam biztonságban. Úgyhogy szerintem ezen a körön egyetlen egy gyorságint tudtunk normálisan átmenni a harmadikon. Ott nagyjából megtaláltam azt, amit szerettem volna, de a következő már megint katasztrófa volt. Úgyhogy most megpróbálunk megint állítani, rugót cserélni, futóművön változtatni. A második körben két szakasz, egy 8 és egy 44 kilométeres várt a mezőnyre. A beállítások megváltoztatása láthatóan jót tett a versenyzőnek, mert jobb időket tudott elérni, és szebben is terelgette a Suzuki. A 44 kilométeres gyorsági nagyon tetszett. Erre nagyon készültünk, hogy így tudjuk koncentrálni. Azt hiszem, hogy a verseny folyamán talán ez volt a legnagyobb feladat most itt a próbálkozásoktól függetlenül. Sikerült hibátlanul végigmennünk, ami már önmagában egy nagy feladat, és aránylag még az idő sem annyira rossz. Főleg annak tudatában, hogy a beállításaink még mindig nagyon messze vannak a jótól. Tehát kipróbáljuk a magyar beállításainkat, mert azokkal már nagyon sok kilométert mentem, és remélem, hogy valami áttörésnek történnie kell. A nap második felére a páros egyre jobb időket tudott autózni, és egyre jobban élvezte Robi is a versenyt. Mivel a szuperrali szabályt nem engedte a verseny rendezősége alkalmazni, a csapat gyakorlatilag futamon kívül rótta a köröket és tesztelte a beállításokat. Visszatértünk a jól megszokott magyar beállításokhoz, egy minimális finomítással, és azt hiszem, hogy ez részben meghozta a gyümölcsét. Jóval jobb időket tudtunk menni, és azt hiszem, hogy ami a még fontosabb, hogy biztonságban érzem magam az autóba. Sajnos az első gyorságin az első kanyarba kaptunk egy defektet, ami nem volt belekalkulálva a tervbe, de a második, harmadik és negyedik gyorságin hibamentesen tudtunk menni, és nagyon sokat javultunk. Most még egy kísérletet végrehajtunk, egy hosszabb végátételt teszünk be az autóba, mert nagyon sok helyen leszabályozott. Nagyon sokat mentünk végsebességen, és ott nagyon lassúnak éreztem. A fiúknak 16 percük van most a váltócserére. Remélem, hogy sikerülni fog. Ugyan a tét nem túl nagy, hiszen nem értékelnek majd minket a végelszámolásnál, úgyhogy ha egy pár percet késünk, az sem jelent semmit. De szerintem ez nekik is egy nagyon szép tesztfeladat, hogy kipróbáljuk, hogy működik-e. A csapat igazán remek munkát végzett, hiszen a Bútortót 2-ös az utolsó két gyorsaságig már a saját megszokott tempójában tudott haladni. Nehéz hétvégén vagyunk túl. Sajnos nem erre gondoltunk, szerettünk volna dobogón végezni a két kerékhajtásoltók között, és azt gondolom, hogy reális esélyünk is lett volna rá. De sajnos egy korai hibázás véget vetett ennek, és a versenyfeladással készülünk. Nem vagyok túl boldog, az egyértelmű. Nagyon régóta nem ért kudarc, és elég nehezen dolgozom föl, de azt gondolom, hogy előre kell tekinteni, és a baromon megpróbálunk a lehető legkeményebben autózni.